Bekaphatom a pisztolyát? Addig lövöldözök. Essék fölök a pisztolyat. Jó. Vissza is adtam. Vaj, dögöm. Most én ülhetek erőre. Nem csinálhatok leghosszabb még ezt sem. Te ülsz akkor hátulra. Én leszállok, te meg csúszálok hátra. Csúszál hátra. Emel fel, légy szíves. De nem akar hátra inni. Hátra akar inni? Na. Akkor te előre visz, és akkor... Na, üljél. Becsatoljuk a zsöveret. Megcsatolása a főnökön. Na. Lenne a pisztolyot. Akkor legalább nem jársz úgy, mint a Itt a most ez enyém a pisztoly. Most én vagyok a főnök. Mi? Menjünk már! A rendőrök nem türelmetlenek. Kicsatolta össze. Így? Legyen becsatolva? Igen! Én vagyok a vezérje. Ez is? Ez nem lesz becsatolva. Ezt nem csatoljuk be. Készen álltok? Rendelem! Középre miért nem ül valaki? Vagy 3 gyerek lenne, akkor már középre is.